Adolf Hitler, mielőtt 1945 áprilisában öngyilkos lett, emberi roncs volt. A katonai vereség árnyékában az 56 éves náci vezető öregembernek látszott. Íme a nagyhatalmú Führer, aki elindította a világháborút, és egy felsőbbrendű fajról álmodott. Hitler valójában hipohonder volt, éveken át egy speciális gyógyszerkeveréken élt. Amfetamint szedett, hogy éber maradjon. Barbiturátot, brómot, jódot, ajzó és nyugtatószereket együtt. Meghatározták az életét. Talán függő volt. A Hitler gyógyszerező orvos neve dr. Theodor Morell. Közönséges sarlatán. Hitler az életénél is jobban ragaszkodott Morellhez. Vajon mi célból kapott a Führer annyi gyógyszert? Miféle kórok ellen szolgáltak? Vajon betegségei és az ezekre szedett medicinák milyen hatással voltak a diktátor elméjére és döntéseire? A drogos Hitler. Dr. Theodor Morell 1936-ban lett Hitler orvosa. Az évek során legalább 60 féle gyógyszert adott be a Führernek. Olykor napi rendszerességgel. Némelyik esetében nem világos, mit tartalmazott. Sokak szerint azonban befolyásolták Hitler felemelkedését és bukását. Attól kezdve gyógyszereken élt, de már azelőtt is kapkodta a pirulákat. Morellt szokatlan módszerei miatt a náci elit gúnynévvel illette. Hermann Göring birodalmi marsall Reichsspritzenmeisternek hívta. A spritzen injekciózást jelent. Tehát birodalmi szurimesternek gúnyolta. Morell olykor furcsa kezeléseket alkalmazott. Erőltette a szokatlan eljárásokat, ami tetszett Hitlernek. Morell gyógymódjai között szerepelt bolgár paraszt ürüléke és aprított bikahere. Számos hagyománytól eltérő szerrel kezelte Hitlert. Nagyon élvezte, ha piócákat tehetett rá. Kedvelte az e-fajta kezeléseket. Mindig a titokzatosság légköre vette körül. De Morell doktor egy közönséges sarlatán volt. Morell Hitler belső köreihez tartozott, és gyakran megjelent a diktátorról szóló híradókban. Egyedül ő ismerte Hitler valós fizikai és elmeállapotát élete utolsó éveiben. Az orvos feleségével gyakran megfordult Obersalzburgban, Hitler hegyi fészkében, Dél-Németországban. Bensőséges kapcsolatot ápolt Hitlerrel, de mások gyűlölték és irigyelték a Führer feletti befolyásáért. Azt hiszem, függött tőle. Morell elkísérte az útjain. Gyakorlatilag 24 órában mellette volt. Teljesen a hatása alá került. Kedvelte Morellt, aki Rasputin-szerű figura volt. Igen, olyan, mint Rasputin. Bensőséges viszonyban voltak, jól működő egységet alkottak. Romlott mindazonáltal működő egységet. Szerintem nem tudtak meglenni a másik nélkül. Hitlerhez csatlakozása előtt Morell virágzó és előkelő rendelőt tartott fenn a berlini Kurfürstendammban. Mégsem tűnt egyértelműnek, hogy ő lesz a Führer kezelőorvosa. Miért választotta a disznóként viselkedő Morellt, aki koszos volt, kövér és ápolatlan? Épp Hitler ellenkezője. Ő naponta 2-szer váltott inget. Kellemetlen szokása volt, hogy kihagyta a fürdést. Senki sem szeretett Theodor Morell közelében lenni. Hitler köreiben mindenki ellenszenvesnek találta, kivéve azt, aki leginkább számított, Adolf Hitlert.
A Führer akkor ismerte meg Morelt, amikor hatalma csúcsán állt. Hitler így jelent meg a 30-as években a német nép előtt. Ám valójában hipohonder volt, és sorozatosan erejét felemésztő kellemetlen betegségekben szenvedett. Legtöbbet az emésztőrendszerével bajlódott, a gyomrával, a beleivel. Felpuffadt és székrekedése volt, ami rengeteg kellemetlenséget okozott neki. Állapota nem gátolta abban, hogy egy felsőbbrendű faj vezetőjeként tetszelegjen. Aggódott a külsejéért, és a súlygyarapodás miatti félelmében hashajtót szedett. Hashajtókon élt, és abba a tévhitbe ringatta magát, hogy ettől nem hízik el. Ezt a célt igyekezett elérni sikertelenül, de legalább megpróbálta. Az első politikai kampánya alatt 1928-ban kezdődött mindez. A hashajtók alakították ezután a történelmet. Morell Hitler gyomorbántalmait a vegetáriánus étrendnek tulajdonította. A felfúvódás ellen Köster doktor szélhajtó piruláit írta fel, valamint Mutaflort, amely bolgár parasztok ürülékéből készült, a hashajtók hatása ellen. Hitler gyomor problémáit az okozta, hogy Morell fájdalomcsillapítóval nyomta el a gyomorgörcseit. Ezzel éppen a hashajtó ellen dolgozott. Hitler bélrendszere ördögi körbe került. Hashajtót szedett, hogy kitisztuljon. A fájdalomcsillapítók azonban összehúzzák a beleket. Azt hiszem, a belei ezek után nem tudták, mihez kezdjenek. Nagyon kellemetlen érzés lehetett. Nem csoda, hogy felfúvódott. Morell szokatlan kezelései ellenére Hitler a hatása alá került. A Führer gyomorbántalmai mellett Morell más gondokkal is küzdött. A náci propaganda a diktátor elpusztíthatatlanságát hangoztatta. Mindez távolról sem volt igaz. Hitler több olyan betegségben szenvedett, amely befolyásolhatta a II. Világháború két döntő csatájának alakulását. Breslau, die 7. Sommerkampfspiele der Hitlerjugend, Gymnastikvorführungen der Mädel. Hitler megszállottan ügyelt saját testére, és a nácik terveiben nagy szerepet játszott a biológia és az orvoslás. Vorführungen der Gruppe Turnen. A Hitlerjugend oltotta be a német ifjúságba a nemzeti szocialista párt ideájait. Új embertípust kívántak létrehozni, amely az egészség és fajtisztaság megtestesítője. A nácik Németországa biológiai rasszizmusra épült. Kezdetben a testi és a szellemi fogyatékosokat különítették el, akiknek elindította az első eutanázia programot. Ebből a gondolatból fejlődtek ki a gázkamrák és a koncentrációs táborok. Vajon a Führer képtelen volt megfelelni a náci ideálnak? Vajon fizikai és mentális teljesítménye kevésnek bizonyult? A kérdésekre adandó válasz talán megmagyarázza, miért Theodor Morellt választotta házi orvosának. Morell megőrizte Hitler romló egészsége titkát, és mindent megtett azért, hogy a diktátornak elég ereje legyen vezetni a németeket a háborúban. ...1945-ben Berlin elesett. Nem sokkal ezután a szakorvos, aki kokainnal kezelte Hitler fül- és homloküreg fájdalmait,
bizonyítékkal szolgált amerikai faggatóinak. Jelentésében Hitler bizonyos gyógyszerekhez való ragaszkodásáról ír. Hitler nem volt hétköznapi értelemben függő, írja, ám idegi alapú betegsége miatt bizonyos drogokat élvezetesnek talált. Hát ezt a titkot őrizte Morell egy évtizeden át, hogy drogfüggővé tette Hitlert. Függőséget okozó kábítószereket szedett, ráadásul rendszeresen. Meghatározták az életét. Talán függő volt. A kodein és az ópiátok függővé tesznek. Kokaint is kapott, ami szintén függést okoz. Álmatlanságra nyugtatót, események előtt stimuláló szereket szedett. ...1936-ban a Birodalmi Nagygyűlés évében új drog jelent meg a színen, amely Hitlernek épp megfelelt. Az amfetamin 1936 óta elérhető a tömegek számára. Nagy publicitást kapott. Csodaszernek tartották, amelytől elmúlik a fáradtság. Gyanítom, Hitler érdeklődött az orvosi kérdések és újdonságok iránt. Ezért gondolom, hogy ki akarta próbálni. Megerősítést nyert, hogy Hitler nem tudott ellenállni az új drognak. 1938-ban Olaszország királya közölte külügyminiszterével, hogy Hitler narkotikumokat és stimulánsokat kap. Ezt bizonyítja, hogy 1939-ben Morell könnyen hozzáfért ajzószerekhez. Európa a háború küszöbén állt, és a német katonák diadalmasan vonultak be a Szudétavidékre, Csehszlovákiába. Előző nap a cseh elnök, aki a teljes megszállástól félt, végig kellett, hogy hallgassa Hitler díszhimnuszát, majd összeesett. Hitler Morellt hívta, aki titokzatos anyagot fecskendezett belé. A cseh elnök ettől állítólag rögtön friss és éber lett. Hitler viccelődött, hogy túlságosan is élénk, de azért írja alá a megadásról szóló iratokat. Mi lehetett az injekcióban? Morell naplóiban, amelyeket 1941 óta vezetett, akadnak utalások. Morell éveken át egy Vitamultin nevű kotyvalékot adott be Hitlernek, tabletták és injekciók formájában. Mit tartalmazott a Vitamultin? A választ Hitler személyzete adja, köztük inasa Heinz Linge. Meglepő beszélgetés volt. Linge arról beszélt, hogy Morell minden reggel felkelés előtt beadott valamit Hitlernek. Hogy mi történt ezután? Azonnal felélénkült, frissen vágott neki a napnak, pedig a tű alig hagyta el a karját. Ez érdekes, mert semmi más nem lehetett rá ekkora hatással, mint egy stimuláns, valamilyen amfetamin származék. Hitler személyzetének tagjai alátámasztották az inas állításait és Hitler reakcióját. Egyik titkára úgy írta le, hogy Hitler összetörtnek látszott, de az injekció hatására hirtelen újra a régi önmaga lett. Álálkodott Morellnek, hogy ő a megmentője. Ismét megmentette őt. Hogy nem tudja, hogy élte túl az éjszakát, de végre itt van, és ő meggyógyította. Morell titokban tartotta a Vitamultin összetételét. Azt mondta, vitaminok keveréke. A tablettákat aranypapírba csomagolva készítette ki a Führernek.
1943-ban Ernst Günther Schenk táplálkozási szakértő hozzájutott egy ilyen titokzatos aranycsomaghoz. Majd beküldte elemzésre. A külön Hitlernek szánt készítményt vegyészek elemezték. Valóban tartalmazott vitaminokat, de volt benne pervetin, ami egy metamfetamin német elnevezése. Schenk nagyon meglepődött. Erre ugyanis nem számított. Schenk jelentést tett az elemzésről, ám felettesei utasították, hogy hallgasson. Pedig eredményei többet árultak el, mint Morell, aki szerint a tabletták csupán vitaminok. Megerősítést nyert, hogy Morell injekció formájában is beadta Hitlernek a szert, ugyanis említi naplójában. 1941. augusztus 7-én ezt írta. Beadtam a vitamultin kálciumot és a glikonormot. Szúráskor a tűt meghajlítottam. Az évek során időről időre ezt a módszert alkalmazta. Hitlernek naponta adott a készítményből. Ha a diktátor fáradt volt, vagy letört, rossz hangulatú, ez mindegy volt, Morell vitamultint adott neki. Sztálingrád ostroma tüzes pokollá változtatta a telet. Ha Hitler amfetamin függő volt, a drog minden bizonnyal hatással volt ítélő képességére. Az 1942-43 terén zajló balsorsú sztálingrádi csata mutatja, hogy Hitler droghasználata befolyásolhatta a háború kimenetelét. A sztálingrádi vereség fordulópontot jelentett. A keleti front fontos helyet foglalt el a német háborús tervekben. Hitler és tábornokai úgy vélték, a várost néhány nap alatt beveszik. A csata ehelyett először közelharcba, majd hosszú és kegyetlen ostromba torkollott. Sztálingrádnál hatalmas vereség volt kialakulóban. Hitler mániás állapotba került. Megragadott minden ostoba ürügyet, ami révén a hadsereget támadásra vezényelhette. Optimista volt. Akkoriban túláradó érzelmek és erő jellemezte, ami az amfetaminnak tudható be. Az e fajta optimizmus rossz döntéseket szül. Hitler viselkedése az amfetamin fogyasztás hatásait mutatta. 1943. február 2-án a hadviselés történetének legsúlyosabb 162 napig tartó csatája után Sztálingrád felszabadult. A nácik kapituláltak. Hitler rosszul ítélte meg a sztálingrádi hadjáratot, amelyet a határozatlanság és a rugalmatlanság katasztrofális keveréke jellemzett. Ezek a férfiak túlélték a kegyetlen sztálingrádi telet. Hitler kezdetben reménytelenül optimista volt. Ahogy a német haderő pozíciói meggyengültek, abszurd módon fontolóra sem vette a visszavonulást. Sztálingrád ostroma 1942. november 21-én kezdődött. November 23-án Morell arról írt, hogy a Führer keveset alszik, ezért beadta neki a szokásos injekciókat. Hitler feszült lehetett, amikor ellenállásba ütköztek. Gyanítom, ahogy a dolgok rosszabbra fordultak, a feszültség nőtt benne, és egyre jobban függött Morelltől, meg a gyógyszereitől. Tábornokai először fogalmaztak meg kritikát a sorozatos vereségek miatt, ezért Hitler egészsége romlott. Különösen a szíve. Morell egy évvel azelőtt EKG vizsgálatot végzett Hitleren. A diagnózis
koronária szklerózis. Ám Morel csak 1942. december 17-én közölte vele a súlyos betegség tényét. Naplójában így írt: a Führer tudni akarja, milyen súlyos az állapota, mert döntenie kell Németország sorsáról. Nem fél a haláltól, megkönnyebbülne. A Vaterlandért él. A napló alapján Sztálingrád után Morel abba hagyta a Vitamultin beadását. Ám nem sokára ismét ezzel a varázsszerrel kezeli. 1944-ben a Vitamultin kálcium titkos változatát adja be neki. ...1944. március 14-én Obersalzburgban Morel az újrakevert gyógyszerrel oltja be Hitlert. Naplófeljegyzése szerint az A beteg, ahogy hívja, először kapott Vitamultin forte injekciót, és egyből felélénkült. Ezen felül még valami bizonyítja, hogy Morel tablettái amfetamint tartalmaztak. Az amfetaminhoz idővel hozzászokik a szervezet, ezért több kell ahhoz, hogy elérjék a kívánt hatást. Morel bevallotta, hogy 2-ről 4 köbcentire emelte az adagot, és így tovább. Ugyan a Vitamultint emlegette, de vitaminoknál nem alakul ki tolerancia, annál inkább az amfetaminoknál. Szemtanúk szerint Hitler kábítószer adagja nőtt, hogy meglegyen a hatása, és akkoriban ez függőséget okozott. Nagy valószínűséggel tehát amfetamint szedett. ...1944 végén Hitler újabb tünete zavarba ejtette az orvos szakértőket. Legalább 3 éven át kéz- és lábremegéssel küzdött. Mi lehetett ennek az oka? Vajon elméjének hanyatlása áll a háttérben? Amikor a szövetségesek 1944 végén Németország határait fenyegették, Adolf Hitler emberi roncs volt. Csoszogva járt, meggörnyedt, és reszketegsége miatt gyengének és törékenynek látszott. Megromlott a látása, bár ahogy Hitler többi betegségét, ezt is titkolták a németek előtt. Árnyéka volt annak a férfinak, akinek energiája és karizmája megfélemlítette a világot. Egyetlen magyarázat lehet a tüneteire. Parkinson-kór. Egy agyi rendellenesség, amely tönkreteszi a testet és a lelket. Egy olyan übermensch számára, mint Hitler volt, a Parkinson ellenszenves betegség. Reszketeggé vált, 1942 óta görnyetten járt, később már csak úgy csoszogott. Természetesen ezzel csalódást keltett a csodálóiban. 1941. augusztusában dr. Theodor Morel új tünetről írt, amely a Führeren kiütközött. Bejegyzése szerint bal keze gyakran remeg. A parkinsonosok keze nyugalmi állapotban is remeg, ha nem mozgatják. A filmfelvételeken látszik, hogy Hitler mindig fog valamit a bal kezében. Ez gyakori módszer a Parkinson-kórosoknál, hogy elnyomják a remegést. Emellett más tünetek is jelentkeznek, például, hogy nem lóbálja a karját. Hitler élete utolsó heteiben már előre haladott fázisban volt. Nem kérdés, hogy Parkinson-kórban szenvedett. Sztálingrád óta az állapota folyamatosan romlott. 1944 tavaszán Morel észrevette, hogy Hitler lábaira is átterjedt a remegés. A május 9-i bejegyzés szerint az A betegnek baloldali fejfájása van,
Lábai remegnek, azonnali beavatkozás kell. De hol? A természet felbojdult. A szövetségesek egy hónap múlva partra szálltak Normandiában. A támadók első hulláma szívet tépő sorsra jutott. Az ellenséges ütegek rendkívül pontosan céloztak. Nagy veszteségeink voltak. Hitler végzetesen későn reagált. Ennek egyetlen oka volt. Az invázió előtti este Obersalzburgban időzött, és éjszakában nyúlóan beszélgetett. Propagandafőnöke Joseph Goebbels naplójában így írt. A kandalló előtt ültünk hajnali 2 óráig. A partra szállás alatt Hitler mélyen és zavartalanul aludt. Ám más orvosi oka is volt Hitler késlekedő válaszcsapásának. Adolf Hitleren feltételezhetően 1934 óta jelentkeztek a Parkinson-kór jelei. A normandiai csata idején ezek szerint már 10 éve szenvedett a betegségben. A kutatásaink alapján azok a paciensek, akik több mint 10 éve küzdenek a Parkinson-kórral, mentálisan rugalmatlanok, nehezükre esik fogalmat alkotni egy helyzetről. Úgy véljük, ez befolyásolta Hitler ítélő képességét a normandiai események után, emiatt késlekedett csapatokat küldeni a partra szállók ellen. 1944. június 6-án reggel fél 7-kor a szövetségesek megszállták Normandia partjait. Nem sokára befutott a hívás a német védőktől, hogy küldjenek erősítést. Nem küldtek. Hitler azt hitte, Calais-nál csapnak majd össze, és ez elterelő hadművelet. Másnap a csapatai ismét erősítést kértek, megint elutasította. Következő nap, 48 órával a csata kezdete után vonakodva bár, de küldött 2 tartalékos páncélos hadosztályt, amelyek azelőtt sohasem jártak csatában. Deutsche Panzer, Sturmgeschütze und Artillerie auf Selbstparapette stoßen im Raum von Bayeux zum Gegenangriff gegen britisch-amerikanische Einheiten vor. Az ellencsapás kevés volt és későn jött. Kialakult egy második front, ami sokak szerint meghatározta a világháború kimenetelét. Hitler egyáltalán él még? Ebben a teremben bomba robbant, amely majdnem megölte Hitlert. Elkobzott náci felvételeket láthatnak. 1944 nyarán a vereség küszöbén álló Hitler ellen bombamerényletet kíséreltek meg. Magasrangú nácik sérültek és bénultak meg a támadásban. A korabeli felvételeken egy görnyedt és öreg Hitler látogatja meg a sebesülteket. Ő maga egy karcolás nélkül megúszta. A támadás után néhány órával Hitler találkozott az olasz diktátorral, Mussolinivel. Érdekes módon a robbanás után elmúlt a remegése. Ezek az utolsó képek Hitlerről, aki állítólag meghalt, illetve megőrült a vereségek láttán. Szeptemberben a remegés visszatért. 1945. januárjában a szövetségesek behatoltak a német területekre. Morell így írt. A kritikus katonai helyzet következtében erősebben remeg a bal keze és a lába. Az orvos mégsem ismerte fel, hogy ez Parkinson-kór. Ez a ritka filmfelvétel elkerülte a náci cenzorok figyelmét. 1945 elején készült, és világosan látszik rajta Hitler kezének remegése. Figyeljék a bal kezét. Látszik, ahogy az ujjai remegnek, behajlanak, elernyednek. Ez jellemző a
A háború végén a cenzúra kezdett megszűnni. Ekkortól nyert leginkább bizonyságot, hogy remegett. Hitler öngyilkossága előtt Morell cselekedett. 1945. április 2-án így írt: a bal kéz határozottan remeg. 2 hét múlva Homburg 680 injekciót adott be neki, amellyel akkoriban a Parkinson-kort kezelték. Hitler remegése ugyanakkor mással is magyarázható. Azzal, hogy függővé tette a Morelltől kapott amfetamin. A pervitin nevű szert, amelyet Hitler vitamultinja tartalmazott, betiltották. Hogy elkerüljék a botrányt, a Führer titokban szerezte be az adagját. A vitamultin tablettákat külön Hitlernek készítette egy Morell által megbízott vegyész. Ám a háború alatt fogyadozó készletek megkérdőjelezik, mennyire lehetett tiszta ez az anyag. Egyáltalán nem könnyű metamfetamint készíteni. Ki tudja, mivel helyettesítettek egyes összetevőket. A melléktermékek között találjuk például az extazit. Lehetséges, hogy mérgező anyagot vitt a szervezetébe, amely miatt a Parkinsonnal sújtott idegsejtjei elfajultak. Ha a toxin következtében fajultak el az idegsejtjei, akkor az végleges. Nincs gyógymód rá. 1944 végén Morellt a kollégái, élükön dr. Karl Brandttal meggyanúsították, hogy mérgezi Hitlert. A vád nem csupán az amfetaminok, hanem egy látszólag ártalmatlan, felfúvódás ellen szedett pirula miatt merült fel. Minden reggel bevette dr. Köster szélhajtó tablettáit. Az elemzések szerint fél gramm strichnint és ugyanennyi nadraguját tartalmaztak, mindkettő lassú méreg. Úgy vélték, Morell megmérgezi Hitlert. Azzal gyanúsították, hogy a szövetségesek ügynöke, és valamilyen anyaggal lassan megmérgezi. Kérdőre vonták Morellt, aki emiatt bosszankodott. Ez kiderül a naplójából. Együtt álltak Hitler elé, aki a többieket kirúgta, Morellt nem. Hihetetlennek tűnik, hogy Hitler kiállt mellette kitűnő kollégáival szemben. Miért volt ekkora szüksége Morellre? Vajon a Führer halálos betegségben szenvedett, melyet titkolniuk kellett? Miért ragaszkodott Hitler olyan vehemensen házi orvosához, dr. Theodor Morellhez, akit a Führer környezete gyűlölt, irigyelt és gyanúval kezelt? Vajon Hitler halálos korral küzdött, amit titokban kellett tartani? Morell felkapott berlini rendelőjében gazdag és híres nemi beteg pácienseit fogadta. Akkor találkozott Hitlerrel, amikor annak fényképészét Heinrich Hoffmannt kezelte gonoreával. 1937-ben választotta ki Morell doktort, aki a nemi betegségek elismert szakértője volt Berlinben. Az a véleményem, a Hitler nem szifiliszes. Ha nem hiszi, hogy megfertőződött, másik orvost választ, másik szakterületről. Amikor Morell kezelni kezdte, Hitler 2 dologra panaszkodott. Sebek borították a lábszárát, és időről időre emésztőrendszeri fájdalmak kínozták. Annyira erősen, hogy legszívesebben ordított volna. Ez akkoriban sokat elárult egy szifilisszel foglalkozó szakorvosnak. Amikor Hitler felfogadta Morellt, egy tóparti villát ajándékozott neki Berlin előkelő Schwanenwerder negyedében. Vajon ezzel fizette meg a doktor hallgatását arról, hogy a Führert megfertőzte a szifilisz?
Nyilvánvaló, hogy Hitler számolt annak szörnyű lehetőségével, hogy szifiliszes. Hosszan értekezik erről a Mein Kampfban. A szifilisz a faji tisztaság legnagyobb ellensége. Ráadásul a zsidók terjesztik. 13-14 szenvedélyes oldalt szentel a szifilisznek. A szifilisz büntetendő vérbaj. Megszentségteleníti az árjafajt. A Nemzeti Szocialista Program végső célja, hogy legyőzze a szifiliszt. Ha csak nem érdeklődik iránta, vagy nincs különösebb jelentősége, akkor semmi oka arra, hogy ezt a betegséget emlegesse. Pletykák keringtek arról, hogy Hitlert fiatal korában egy prostituált fertőzte meg. Lényeges bizonyítékkal szolgál erről az SS feje, Heinrich Himmler. Himmler titkos aktát vezetett Hitler egészségéről, amelynek egy részét a masszőre Felix Kersten fedte fel naplójában. Kersten 2 napló bejegyzésben említi Himmlerrel folytatott beszélgetéseit. Himmler nagyon aggódott, mert egy titkos jelentés szerint Hitler a szifilisz végső stádiumában volt. Kersten így írta le Himmler aktájának tartalmát. 1937-ben olyan tünetek jelentkeztek, amelyek a szifilisz pusztítására utalnak. 1942 elején hasonló jellegű szimptomák kétségtelenül igazolták, hogy Hitlert egyre rosszabbodó paralízis sújtja. A tünetek mind kialakultak, kivéve a merev tekintet és a zavart beszéd. Érdekes módon Kersten kiadott emlékiratai nem közlik a jelentés szerzőit. Évekkel később egy katolikus teológus Kersten özvegyének engedélyével átnézte az iratait, és kisült, hogy a 2 orvos, aki a jelentést aláírta, Morell és Brandt volt, vagyis Hitler kezelőorvosai. Megdöbbentő, ki a felelős a jelentés összeállításáért. A sztálingrádi csata estéjén Morell aláírásával igazolta Himmler aktájában, hogy Hitler a szifilisz végső stádiumában volt. Vagyis Himmler tudott róla. Ez igazán rendkívüli. Morell hajlandó volt aláírni Himmler jelentését, mert bizonyítani tudta, hogy a Führer szifiliszes, amely hat a szívére. Számos szívhangot rögzített. Köztük azt, amiről úgy gondolta, a kardiovaszkuláris szifilisz jele. Akkoriban a szifilisznek ez a fajtája volt felelős a szívbetegségek zöméért. Egy olyan ember, mint Morell, aki ismerte a szakmája csínyát-bínyát, nyilván tudta, mi kell ahhoz, hogy felállítsa a helyes diagnózist. A szifilisszeseknél az aorta kitágul, szétfeszül, kialakul az aneurizma. Az alatta lévő aortabillentyű szintén kifeszül, és nem gátolja, hogy a vér visszafolyjon. Minden szívdobbanáskor a balkamra, amely a szív legfontosabb része, 2-szer annyi vért pumpál, mint szokott. Ezért kitágul, az izom elgyengül, végül a szív leáll. Így hangzott Hitler szívverése. Sajátos, rendellenes dobogás, amely szifiliszes szívbetegséget jelez. Jól kivehető szívhanggal járt, amelyet csak a vájtfülű orvos hall ki. Morell meghallotta, hogy megváltozott a második szívhang. Morell újra meg újra leírta a naplójában ezt a hangot. Úgy kezelte Hitlert, ahogy a 40-es évek Németországában tudta. Sóoldattal, azaz szeptoiddal, amit Hitlernek akár napi 2-3 alkalommal is beadott. Második szívhang kidomborodik,
Intravénásan beadtam 10 köbcenti 20%-os glükózoldatot és szeptoidot. Vérnyomását megmértem, 170-180 körüli. Kétszer 10 köbcenti szeptoidot adtam neki. Megvizsgáltam EKG-val, első és második szívhang, izomműködés erős, 10 köbcenti szeptoid. Ám ha Hitler szívbajának diagnózisa hiteles, nem stimmel a szifilisz elmélet. 1940. januárjában Morell elküldte Hitler vérmintáját egy úgynevezett Wassermann-tesztre. Szifiliszre negatív lett. A Wassermann-teszt hatalmas előrelépés volt, mert először adódott lehetőség a szifilisz diagnosztizálására, anélkül, hogy látnánk a konkrét tüneteket. De komoly korlátai voltak, ugyanis gyakran hamisan pozitív eredményt mutatott, illetve a betegség késői szakaszában sokszor nem mutatott ki semmit. A lényeg, hogy a pozitív szifilisz-teszt hiánya sem zárja ki a betegség meglétét. Ha Hitler harmadlagos szifiliszben szenvedett, vajon hatással volt az központi idegrendszerére is? Vajon remegése és dühkitörései, amik politikai pályafutását különösen az utolsó hónapokban jellemezték, egy szifiliszben haldokló ember tünetei? A látens időszak eltarthat 20-30 évig. Ez alatt nem változott az egészségi állapota. A harmadlagos fázisban viszont már károsodik a szív, és az agyi funkciók is. Az utolsó filmfelvétel pár héttel öngyilkossága előtt készült Hitlerről. 56 éves, mégis öregebbnek és gyengébbnek tűnik a koránál. Ez a csoszogó, görnyed alak akart egy felsőbbrendű faj létrehozója lenni. A szövetségesek 1945 tavaszán körülvették Berlint. Hitler föld alatti bunkerébe hívatta Morellt. Ideje volt megválni attól az embertől, aki egy évtizeden át kezelte testét és elméjét, amely a náci álom megvalósításáért küzdött. Morell szélhámossága, illetve hozzá nem értése végül a vesztét okozta. A bunkerban lévők közül sokan, például Goebbels is hallotta, hogy Eva Braun arra gyanakodott, hogy Morell megpróbálta megmérgezni Hitlert. A Führer leparancsolta róla az egyenruhát, és visszaküldte berlini pácienseihez. 1945. április 21-én Morell ennyit írt naplójába. Elbocsátott. Két nap múlva Morell elhagyta Berlint, és a Bajor-hegyekbe szökött, Obersalzburgba, ahol olyan szép időket élt meg a Führer mellett. Véget ért egy rendkívüli kapcsolat, amely talán meghatározta a második világháború kimenetelét. Egy hét múlva Hitler golyót röpített a bal halántékába. Morellt a szövetségesek elfogták, kifaggatták, majd elengedték. 3 év múlva halt meg, ám ránk maradt naplója és a Führer betegségeinek titkai.